Sziasztok! Üdvözöllek benneteket! Hát igazából ez a kis videó, ez hát arról szólna, hogy hogy is került az én életembe a horgászat, meg a horgászat szeretete. Ugye Facebook oldalon itt azért már több ilyen hasonló jellegű kérdést, meg ilyen beszélgetést folytattunk, és akkor hát úgy gondoltam, hogy csinálok erről egy ilyen kicsit hosszabb videót. Hát az nem fér bele a Facebook rövid videók keretébe. Úgyhogy hát úgy gondoltam, hogy így a YouTube csatornán ott megtekinthető lesz, meg megnézheti, akit érdekel. Hát igazából ez az egész úgy kezdődött, hogy még nagyon kisgyerekkoromban olyan, hát ilyen 5-6 éves forma gyerek lehettem, amikor is édesapámmal egyszer ugye én dunántúli születésű vagyok, tehát ott születtem, és gyerekkoromban ott is nevelkedtem, és édesapám az egy fuvarosnál dolgozott gyakorlatilag, és a nyári munkája az volt, hogy a Duna gátat kaszálta gyakorlatilag. És akkor egyszer úgy adódott, hogy engem is el kellett magával vinnie, mert mit tudom én, nem maradhattam otthon, mert nem volt otthon senki, vagy nem tudom, de lényeg a lényeg, hogy egyszer elvitt magával engem is. És hát ő ugye reggel nekiállt ott kaszálni a Dunagátat, én meg hát elkezdtem ott szédelegni. Ez a gátszakasz egyébként, amit ő kaszált, az a Duna, és a Százhalombat, tehát Százhalombattán történt, a Duna és a bent a patak, vagyis hát ahogy az ottaniak nevezték, a Bara torkolatánál volt ez a gátszakasz. És erről a bent a patakról, hát nem tudom mennyien ismeritek, azért ez a Százhalombattai erőműnek, a hőerőműnek, vagyis hát igen, hőerőműnek a hűtővíz csatornája, egy kikövezett meder gyakorlatilag, egy gyors folyású, hát nem is tudom minek, nem pataknak nem mondanám, egy ilyen kisebb folyócska-szerű valami, és ugye ez élő összeköttetésben volt a Dunával. És ennek az volt a különlegessége, ennek a Barának, hogy télen is meleg volt, mivel az erőműnek nem tudom miét, a turbináit, vagy nem tudom miét hűtött, és akkor ez télen is nagyon jó meleg volt. És a Dunából a halak, azok ugye télen feljöttek oda, és az iszonyat mennyiségű hal volt benne. Na de mindegy, nem is ez a lényeg. Na, ja, és ezért, hogy ott rengeteg hal volt, hát horgász is rengeteg volt. És akkor, hát reggel odaértünk a Tiszagátra, fater az ugye elkezdett kaszálni. Hát 6 éves, 5-6 éves gyerek, hát mi a frászt csináljak, elkezdtem ott szédelegni. Ugye hát abban az időben még nem így volt, hogy ennyire vigyáztak a gyerekekre, mint mostanában, hanem gyakorlatilag, ha villám nem ütött agyon bennünket, akkor jó napunk volt. Ugye el lettem ott szabadjára engedve, csak annyit mondott az öreg, hogy ha vízbe esek, akkor még el is ver, mint szódás a lovát. Na mindegy. És akkor én ott elkezdtem sétálgatni, meg nézgelődni, és leértem a vízpartra, oda a Duna meg a Barának a torkolatához, és hát ott rengeteg horgász volt. És hát én azelőtt nem láttam még horgászokat, és nem tudtam, hogy az egyáltalán micsoda, vagy miért vannak ott, vagy mit csinálnak. És akkor én ott elkezdtem nézni őket. És hát ott fogogatták a különböző halakat, meg mit tudom én. És egyszer csak azt vettem észre, hogy este van, és faterom jön, hogy
megyünk haza. És akkor ez az egész dolog, ez így igazából egész nyáron így ment, tehát a nyári szünet alatt. És én másnap reggel, mikor hazaértünk, ugye elaludtunk, vacsoráztunk, elaludtunk, mit tudom én, és másnap reggel, ugye 4 órakor kellett kelni, hogy időbe odaérjünk, és én már 4 órakor fölöltözve fateromat rángattam, hogy na, gyerünk. Pedig nem voltam egy rohadt jó korán kelő, nagyon szerettem aludni, de hát ez engem annyira érdekelt utána ez a dolog, hogy hát még aludni se tudtam szerintem. Na és akkor ez egész nyáron így ment. Én minden nap, amikor az öreg ment kaszálni a gátra, én minden nap mentem vele, és ott voltam a horgászok körül. Én nem beszéltem soha. Mikor odaértem reggel a horgászokhoz, akik ott pecáztak, akkor én köszöntem, legugoltam, és én gyakorlatilag egész nap ott voltam. És csak néztem és figyeltem. És aztán egy idő után, egy pár hét, hónap, mit tudom én, pár idő elteltével, aztán úgy megkedveltek a horgászok, már hiányoltak, hogyha véletlen nem mentem, kérdezték Fatert, hogy hát mi újság van a gyerekkel. Na mindegy, szóval gyakorlatilag a nyaraimat, vagyis hát azt a nyarat, azt gyakorlatilag ott töltöttem közöttük, és hát úgy megszerettek. És volt egy olyan alkalom, hát én ugye nem nagyon akartam onnan elmozdulni, és nagyon meleg volt, emlékszem, hogy se inni, se enni, nem voltam hajlandó onnan elmenni. És egyszer volt, hogy elájultam, kiszáradtam, mint utólag rájövök, tehát fogtam és eldőltem ott a fűbe, és aztán ott a pecások itatgattak, meg azok pofoztak fel, és azok térítettek észhez. Hát aztán hadd ne mondjam, hogy apám mit kapott a nyámtól, hogy kinyúvassza a gyereket, na de mindegy. Na szóval így, ez volt az első ilyen kapcsolatom a horgászattal, és hát ez engem ott annyira elbűvölt, meg annyira megragadott, hogy onnantól kezdve nekem nem volt más gyakorlatilag. Tehát én annyira megszerettem ezt a dolgot, hogy nagyon. És aztán a következő évben is, meg hétvégéken, amikor tehettem, akkor mindig mentem a faterra. És utána, amikor már nagyobb voltam, tehát ilyen 8 éves, akkor már egyedül is lejártam oda, és mindig néztem őket, hogy ott mit csinálnak. És egy idő után azt vettem észre, hogy igaz, hogy nem horgáztam, még akkor soha nem volt horgászbot a kezembe, de értettem és tudtam, hogy miért csinálnak. És tudtam, hogy viselkedik a csali a vízbe, hogy mi újság van, szóval elkezdtem érteni ezt a dolgot. Anélkül, hogy én ezt akartam volna. És aztán a következő évnek a nyara az is ugyanígy telt. És aztán egyszer, az egyik ilyen nyári délutánon, apámmal egyszer csak kézen fogott, azt elvitt egy másik városba, egy horgászboltba, hát akkor még nem volt ennyi horgászbolt, mint most, nagyítóval kellett keresni egyet, és akkor bementünk a horgászboltba, és kaptam tőle egy úttörő horgászbotot, akkor ez volt a neve, akkor nem olyan túl sok fajtát lehetett még kapni így a boltokba, és úttörő horgászbot az volt a neve, egy kék színű, azt hiszem 1,90-es horgászbot, meg hát nem is tudom, valamilyen orsó rajta, arra már nem emlékszem. És hát akkor nekem az olyan volt, mintha nem tudom, nem is tudom mihez hasonlítani, hát az nekem iszonyat boldogság volt. Ugye szegények voltunk, tehát szegény családunk volt, nem volt túl sok pénzünk, és hát az nekem valami iszonyat jó dolog volt. És akkor hát az utána következő időkben
már ugye akkor kaptam egy ifjúsági horgászengedélyt, ami 260 forint volt, hogyha jól emlékszem, abban az időben. Az volt az első engedélyem. De hát azt onnantól kezdve én, amikor csak tehettem, én valami vízparton ültem. És ugye amikor erre bent a patakra először lementem a 2 méteres horgászbotommal, ugye előtte láttam, hogy ott a horgászok ott márnára úsztatnak, meg hatalmas amúrokat fogtak, ilyen moszattal úsztatva, meg mit tudom én. Hát én kis naív, ugye el akartam kezdeni én is, otthon faragtam egy parafadugót, mert akkor még nem nagyon voltak ilyen felszerelések, és akkor faragtam egy parafadugóból úszót, meg horgot, meg olmot tettem rá, ugye úszós felszerelést csináltam, és oda mentem a pecások közé. Hát ugye ott volt vagy 3-4 méteres víz, és ők ugye nagyon hosszú botokkal úsztattak. Hát ugye én arról elfeledkeztem, hogy nekem csak 2 méteres pecaboton van, és hát fölhúztam én ugye az eresztéket amennyire tudtam. Hát bedobtam oda magam elé körülbelül 5 méterre, és akkor vártam a csodát, hogy majd én is fogok halat, mint ők. Hát elfogtam. Semmit. Jókat mulattak rajtam ugye az ottani horgászok, és aztán elkezdett ugye ez fejlődni, ez a téma. És akkor hát így kezdődött igazából ez a horgászattal való kapcsolatom, ami a mai napig is töretlen, és az ilyen, nem is tudom, milyen fanatikus szenvedélyé vált, vagy nem is tudom, minek nevezzem, de sokak szerint ez nem egészen normális. És hát aztán cseperedtem, növögettem, és hát nagyon sokat horgásztam, nagyon-nagyon szerettem. És hát amikor már ilyen 10 pár éves forma, 13-14 éves forma kölök lettem, akkor bizony volt olyan pár év az életemben, mint említettem, hogy kurva szegények voltunk, hogy bizony a horgászatból éltem. Tehát gyakorlatilag megfogtam a halakat és eladtam. Tehát ez akkor jó, ez most a mostani törvények, meg ugye felfogás szerint ez most ilyen, nem is tudom, ilyen főben járó bűn, meg nem tudom, meg bűncselekmény talán, vagy nem tudom micsoda. De az akkori időszakban, amikor én ugye gyerek voltam, meg ilyen 13-14 éves, akkor még azért nem így fogták fel, meg nem voltak ilyen törvények. Gyakorlatilag halőrse volt itt-ott. Na, mindegy, de ettől függetlenül mindig törvényesen horgáztam, csak törvényesen megfoghattam halat, bizony én azt eladtam, és abból éltem. Tehát ez igazából 1-2 év volt gyakorlatilag. És aztán elköltöztünk onnan, azt hiszem 90-be, vagy hogy is 91-be, és akkor átköltöztünk ugye ide az Alföldre, a Tisza mellé. Hát ez nekem hatalmas vágyam volt, hogy én a Dunaparton nőttem föl, meg ott a hasonló, a környékbeli vizeken horgáztam, ugye hát gyakorlatilag ott nőttem fel a vízpartokon, tudtam az utolsó kavicsot is ismertem a Dunaparton. És ugye aztán átköltöztünk ide az Alföldre, hát egy olyan tanyát sikerült gyakorlatilag vennünk, ami hát ilyen 300-400 méterre volt a Tisza folyótól. Tehát hadd nem mondjam, hogy ez nekem mekkora flash volt. Egy tök ismeretlen vidék, egy tök más ökoszisztéma teljesen, mint egy Dunai, meg a Dunántúli vizek. Hát ez nekem megint csak egy olyan borzasztó jó érzés volt, és évekig gyakorlatilag többet voltam a vízparton, mint otthon. Nagyon szerettem, meg szeretem a mai napig is ezt a történetet. Hát és ezek alatt az idők alatt
az alatt a, mit tudom én, 35, vagy már 40 év alatt azért hát megtanultam horgászni, megismertem ugye a folyókat. Ugye én gyakorlatilag sehol máshol nem horgáztam életemben, csak folyókon, mert valahogy így hozta a sors. Emlékszem, hogy itt az Alföldön egyszer elmentem az egyesületi, tehát a Horgász Egyesület vizeire váltottam területi jegyet, ez egyetlen egy év volt, és hát ott engem nem szerettek. Igazából hát tehát valami förtelmes mennyiségű halat összefogdostam. Tehát az ugye egy folyóvízi, ha ez szokott horgásznak egy, tudom én, ilyen környező viszonyokhoz edződött horgásznak, egy ilyen egyesületi holtágon való, telepített holtágon való horgászat, meg halfogás, hát az azért, ez körülbelül olyan, mint egy profi bunyósnak egy utcai verekedés. Tehát nem, aztán ugye nem nagyon szerettek ott engem. Hát ja, a szemüket kifogtam gyakorlatilag, aztán én többet nem is mentem állóvízre nagyon horgászni, mert nem szerettem azt a milliót, hogy ahova én leültem pénteken horgászni, ott szombat reggel már itt tudom én, ott volt a 20, tehát borzalmas volt, na mindegy. Szóval az egyetlen egy szezonom volt életemben, amit állóvízen horgáztam, és a többit az gyakorlatilag folyókon töltöttem. Hát ugye ezt szeretni kell. Tehát ha az ember itt nem érzi magát otthon az ártéren, a folyóparton, nem ismeri a dolgok miértjét, nem tud alkalmazkodni, nem tiszteli ezeket a dolgokat, nem tiszteli a természetet, a természet erőit, akkor szerintem nem is tud igazi jó horgász lenni belőle. Ha itt elnézek nagyon sok embert, akik mit tudom én, úgy mennek a vízen, pattognak a csónakkal, vagy 60-nal, meg mit tudom én, ezek az emberek kiabálnak, meg mit tudom én, mit csinálnak itt a vízparton. Tehát ezek nem értik a dolog igazi lényegét ezek az emberek. Az a fajta horgász vagyok, most már egyre kevésbé, akit nem nagyon láttak az emberek horgászni. Tehát gyakorlatilag csónakkal elcsorogsz előttem úgy, hogy 20 méterre, hogy nem tudod, hogy ott vagyok, nem veszel észre. Akkor ugyanez a parton is, hogy elmész mellettem, mert nem veszel észre, és nem csinálok feltűnést. És ez nem azért, mert én mit tudom én, el akarok bújni, de ez ilyen, hogy ilyenkor hagyjon mindenki békén, távol az emberektől. Ja, itt jó. Itt jó lett. És aztán ugye ez a Facebook oldal, amit én most csinálok, ez hát idestova 7 vagy 8 éve működik. Hát ugye ez is úgy történt, hogy hát ugye nagyon kevés olyan ismerős, hogy mondjam, tehát akivel én már elmegyek horgászni, az az ember, nálam ez a mérce, hogy van olyan ember, akivel nem megyek el horgászni, és van olyan, akivel elmegyek horgászni. Nem olyan sok ember volt, sőt, szerintem igazából, ha jól megszámolom, akkor egy olyan ember volt idáig az életemben, akivel nagyon szerettem együtt lenni itt ezeken a helyeken, meg itt a vizen, meg mit tudom én, mert nagyon hasonló volt a gondolkodásmódunk, és nagyon egy rúgóra tudtunk működni, de sajnos ő jó pár évvel ezelőtt halálát lelte a Tiszába, egy nagyon furcsa és hát érdekes baleset következtében. De hát mindegy, amit a mai napig is nagyon sajnálom, és nagyon bánt a dolog, mert egy nagyon jó ember volt, de hát sajnos az élet ilyen. Na, és aztán lett ez a Facebook oldal. Ugye itt, ha aki követők között van, meg itt tudom én,
gyakran nézegeti ezt az oldalt. Itt ugye az én arcomat azt nem igazán láttátok egy 5-6 évig, az idén kezdtem el olyan tartalmakat csinálni, amikor már én is ugye látszódom, nem csak a körülöttem levő dolgok, meg mit tudom én. És ugye hát ez is inkább ilyen ismerősöknek a nyomására történt, hogy hát baszki, ugye akik ismertek és tudják, hogy horgászom, meg hogy állok ezekhez a dolgokhoz, meg mennyi ilyen tapasztalat, tudás, mindenféle megtapasztalás van már mögöttem, meg mit tudom én, azok ugye piszkáltak, hogy hát bazd meg, figyelj, nálad sokkal fogyatékosabb emberek, vagy nem is fogyatékosabbak, ez hülye szó, hanem töredéke tudással, meg tapasztalattal rendelkező emberek sikeresek ebben a témakörben, így a közösségi oldalakon, és akkor hát ne legyél már hülye. És na mindegy, szóval ilyen nyomásra jött létre ez a Facebook oldal, hát nem gőzerővel csináltam én ezt soha. Igazából néha tettem fel tartalmakat, néha nem. Aztán most ebben a egy-két évben szintén ilyen nyomásra úgy döntöttem, meg úgy gondolom, hogy ezt komolyabban elkezdem csinálni ezt a dolgot. Aztán meglátjuk. De hát ugye, ha már én horgászattal foglalkozhatok, az már nekem maga a boldogság. Nagyon jól érzem magam itt. Hát szóval nagyjából nagy vonalakban ennyi ez a történet. Igazából nem egy nagy extra történet, csak ugye azért csináltam erről egy ilyen kis videót, mert nagyon sok olyan kritikát kaptam, hogy azt se tudjuk, hogy ki vagy, meg mit tudom én, hogy hívják. Ugye nem vagyok egy ilyen közösségi figura, tehát én beülök a sarokba, nem nagyon szeretek beszélni, nem nagyon vagyok kíváncsi az emberekre. Jól el vagyok az én kis saját világomba. Szóval nagyjából ennyi a sztori. És most ugye azért szeretném ugye ezt tovább fejleszteni, ezt a közösségi médiás megjelenéseket, meg történéseket. Hát, remélem, hogy sikerül, meg tudom, az, amit én elgondoltam és elterveztem. Meglátjuk. Hát szóval ennyi lett volna a kis sztori. Ha már eddig végignézted, akkor köszönöm szépen, és legyetek jók, menjetek horgászni. Sziasztok!